Egészen szokatlan módon is be lehet robbanni egy város kulturális életébe. Maradj velünk, ha kíváncsi vagy arra, hogy Gödivas István neve és olajfestményei hogyan váltak ismertté Aszódon. Hát szervusz Tamás! Szervusz István! Eljöttünk hozzátok Gödről, mint már annyiszor ide Aszódra. Képeim megtisztelő számomra, hogy a számomra most is múzeumnak hívott intézménynek a tulajdonában vannak, akármilyen is a hivatalos minősítés. Szeretnénk egy beszélgetést Aszódról, a városról, rólad, az intézetről. Kezdhetjük azzal, hogy ismerkedtünk meg. Hát, 2019-ben Puskás Péter, a Javítóintézet igazgatója megbízott engem, hogy írjam meg a Javítóintézetnek a történetét. Kész voltam a kézirattal, amikor hívott a Péter telefonon, hogy menjek be, mert egy nagyon érdekes dolgot szeretne mondani. Itt járt egy idős úr, és azt mondta, hogy ő itt volt 1956-tól 60-ig a Javítóintézetben az 56-os fiatalkori cselekményei miatt, forradalmi cselekményei miatt, és egy festményt adományozott a Javítóintézetnek, és jól elbeszélgettetek akkor, és megkért, hogy az ünnepségre, mert a jubileumi ünnepségre, hogy állítsak össze egy kiállítást a képeidből. És akkor ott voltak a képek, én megrendeztem a kiállítást, a kötettel elkészültünk, de az volt az érdekessége, hogy már le volt zárva a kötet. És akkor lementem gyorsan Székesfehérvárra, mert ott volt a tördelés, és még az utolsó oldalakat áttördeltük, és még akkor a te képed is és a te történeted is így bekerült a kötetbe. Úgyhogy ez volt az első momentum, és amikor személyesen találkoztunk, az maga az ünnepség volt. Arra nem tudom, hogy emlékszel-e. Hát én ott, hogy mondjam, 10 helyre kiültettek engem, amit nagyon, nagyon nem szeretek, de hát én írtam a könyvet, aztán a könyvbemutatón ott voltunk, és ott találkoztunk. Aztán ez a kapcsolat, ez folytatódott, nem állt meg abban, hogy bemutattuk a könyvet, és akkor Istvánnal elváltak az útjaink, hanem tartottuk a kapcsolatot, és van Aszódon egy nagyon szép kastély, a Podmanicki kastély, aminek a jelenlegi állapota nem túl bíztató, bár remélhetőleg ez a jövőben meg fog változni, és megújul a kastély, de ez ezelőtt egy 14-15 évvel ezelőtt még nem így volt. És akkor gondoltam, hogy a kastélyra, hogy fölhívjuk a figyelmet, rendeztünk egy kiállítást a Podmanicki családnak, mivel ők lakták, ők volt az a kastély, a Podmanicki család ma élő művésztagjainak rendezzünk egy kiállítást. Aztán ez bővült, aszódi művészeknek is raktunk ki, Aszód környéki művészeknek, Aszódhoz kapcsolódó művészeknek a műveit mutattuk be, és 19 után gondoltuk, hogy egyik alkalommal akkor az Istvánnak a műveit is bemutatjuk, és többi más kiállítás mellett egy kompakt kiállítást mutattunk be István műveiből a Podmanicki kastélyban. Ennek a kiállításnak Morpheus galériája a neve, az álmoknak a kiállítása, vagy álmoknak az istenne volt, és az álmok megvalósulásának a kiállítása volt ez tulajdonképpen. És az Istvánnak a képei borzasztóan, nagyon szépek. Különböző tematikájú sorozatai voltak, és ezeket a sorozatokat bemutattuk. És sok zenei motívum van bennem, zenei sorozat is, és miután István zenél is, tehát több hangszeren is játszik, ha jól tudom, többi között az egyiket azt Aszódon tanulta meg a Javítóintézetben, még erről azért beszéljünk majd kicsit később. A képek szinte olyanok, mint a hangszerek, tehát zenét sugároznak. Nekem is van egy képem, egy ilyen képem otthon, ez mindig megnyugvással tölt el. Tehát ez volt a második momentum, amikor mi Istvánnal találkoztunk. Kíváncsiak vagyunk arra, hogy te mire gondoltál, mi alatt ezt a beszélgetést hallgattad. Kérünk téged, hogy kommentelj, és oszd meg ezt a videót barátaiddal és ismerőseiddel.